mindig óriási dolog, hogyha az ember lisztérzékenyként belép egy helyre, és azt látja, hogy minden, az ég egyet a világon minden termék gluténmentes, akkor azért úgy megdobban a szíve, és megfordul a gyomra ezzel egy időben. Úgyhogy ez egy fantasztikus dolog, itt vagyunk a nyugati téri üzletben, és azt hiszem, hogy hát sokan fogunk ide szokni. Lehet, hogy ez egyfajta ilyen zarándokhely, vagy találkahely lesz majd ennek a közönségnek a számára. A kisebbik lányom, Szilvia az, aki 10 évvel ezelőtt kiderült, hogy lisztérzékeny, és abban az időben még nagyon-nagyon kevés terméket lehetett kapni. 12 évvel ezelőtt diagnosztizáltak gluténérzékenységgel. Hát az ételek azok kriminálisak voltak, tehát az, hogy van egy kenyér, amiben, hogyha az ember beleharap és atomjaira esik, az abban az időben gluténmentes termékek körében egy teljesen normális dolog volt. Tehát fűrészporízű, nagyon rossz állagú, a normál kenyérre egyáltalán nem hasonlított, és úgy az embernek nem is volt kedve hozzá. Úgy gondoltuk, hogy mindenféleképpen szeretnénk egy olyan üzletet létrehozni, ahol egy helyen mindent meg lehet vásárolni. Így merült fel, hogy először Budaörsön egy kicsi 40 négyzetméteres üzletben alakítottunk ki egy szaküzletet. Akkor, amikor mondjuk egy finom kenyér elérhetetlennek tűnik egy bizonyos embercsoportnak, vagy lisztérzékenyeknek, akkor az, hogy egy friss, meleg, ropogós almáspite, az egy mennyei, csodafinom jó dolog. És elkezdtük az egyik gyártónak a termékeit sütni, ami nem tetszett a vásárlóknak. Így történt az, hogy a sütőt szerettem volna kihasználni, és tettem egy kísérletet erre a kakaós csigára, és addig kísérleteztünk vele, ameddig a kakaós csigának sikere lett. A lányom azt mondta, hogy anya, finom, most már mehet. És a kakaós csigát követte egy sajtos kifli, egy zsemle, egy kalács, egy kenyér, és tulajdonképpen így jutottunk el oda, hogy ma 60-80 kenyérpékárot tudunk készíteni. Készülünk a vásárlóknak pizzával, süteményel, kenyérrel, péksüteménnyel, cukrássüteményekkel, tésztával, palacsintával. Tehát minden olyan dologgal, amire mondjuk egy strandon gondol a lisztérzékeny, hogy egy új gluténmentes palacsintát leennék.